végre már, hogy felvetted. Ugyanazokat a köröket futjuk újra és újra. Miért nincs még kész a videó? Vagy megint szólnom kell Kormosnak, hogy összeszed magad? Jó, mindegy. Na most figyelj ide, ha egy dolgot észben tartasz, akkor az legyen ez. A videó nem azért lesz pofára esés, mert nem lett elég jó, vagy mert nem tudod éppen, hogy mit csinálsz, hanem azért, mert el sem kezdted. De ezt most hagyd leülepedni. Oké, szóval mi az ötlet? Ember, mennyi időre van még szükséged? Április 1 óta tudod, hogy lesz ez a verseny, nem volt még elég egy hónap? Vagy csak egyszerűen nem elég jó az ötlet? Jó, nem lehet annyira rossz, hogy meg se próbáld. Ugye? Basszus, kajak, ennyire gáz. Akkor ennyi, hagyjuk az egészet. Majd jövőre biztosan jobb lesz az időzítés, meg valami jobb ötleted lesz. De legbelül tudod te is, hogy nem maradhat annyiban. Mert érzed, hogy ez a produkció be fog válni. Nincs rossz ötlet. Bár látom, hogy eléggé elfoglalt vagy. Fontos dolgaid vannak, és fontos helyeken kell lenned. Figyelj már! Ha nem változtatsz semmin, akkor nem fog változni semmi. Ha nem kezded el most, akkor legalább egy dátumot jelöl ki. Tervezd meg a dolgokat, meg ilyenek. Ja, meg még egy apró dolog. Ha esetleg meg lesz a produkció, és még fel is töltöd. Lehet majd a zsűri azt hiszi, hogy szar lett. Azzal már nem tudsz mit csinálni. Akik meg ismernek, és szerintük is gyenge lett, majd próbálnak felvidítani, mondják majd, hogy milyen jó lett, de sosem fogod tudni, hogy valójában mit gondolnak. Szóval nem is számít. Nincs több kifogás. Nem. Nyomjad neki, nincs vesztenivalód. Mire vársz még? Lép ki a komfortzónádból. Te is érzed a változást szerint? Csak úgy szárnyal feléd, és nem áll meg. Mondd, hogy te is érzed. Hello mindenki! Ez itt a produkcióm. Hadd mutassam be a kedvenc bűvész trükkömet. Ez volt a nagy ötlet. Remélem tetszett. Szavazz rám!